fene volt ez? Az előbb még más helyen voltunk, nem? Lehetetlen. Ez a hely. Az én dimenzióm. Akkor ezek szerint az a kártya összeolvasztotta a tiéddel? Mégis mire volt ez jó? A zsebedből előhúztál egy lapot, ami nem is volt a paklitban, és beaktiváltad, hogy előidéz egy konkrét káoszt. Így mégis hogy akartad tőlem elvenni? Fogd be a pofád, kurvára leszarom, hogy mit gondolsz rólam. Végre valahogy sikerült visszajutnom a saját dimenziómba, de mivel te is itt vagy, ezért gondolom összeolvadt a kettő. Ne tereld a szót! Nyisd ki a dual diszked és folytassuk, amit elkezdtünk. Nem elégszem be ennyivel. Fel fogom nyitni a szemed és jó útra térítelek, hogy ne legyenek veled kapcsolatban többé aggodalmaim. Amióta megjelentél, gyanús voltál. Tudom, hogy belülről jó ember vagy és jó célok vezérelnek. Hadd segítsek benne! Ezek után képes lennél rajtam segíteni. Kussolj! Nincs szükségem rád! Legközelebb nem fogom hagyni, hogy visszavedd azt a rohadt lapot! Jura! Gyula! Végre megtaláltalak! Mégis mi történt veled, és hová tűnt az átok? Nem én vagyok, Jura. Teljesen megőrült, és aktivált valami szörnyű lapot, ami miatt összeolvattatok a mi dimenziónkkal. Na ne! Akkor te vagy Jura alter egója? És mégis nála volt a Dimension Explosion? De sokat tudsz. Ki vagy te? Jura egyik barátja vagyok. Én tudom, miken ment keresztül, és segíteni szeretnék neki visszahozni az egyik barátját. De az átok a szeme alatt ezt igencsak megnehezíti. De mégis miféle átok az? Kb. 1 éve elszabadult egy szörnyen gonosz lélek a dimenziónkban, és tömeges fertőzést indított el. Akiket megfertőzött, azokat egy életre szóló szenvedésbe részesített. Jurából skizofréniát intézett elő, és hidd el, Jura, jó ember! Fontos számunkra. Kérlek, mondd el, hová tűnt. Jézus, sajnos fogalmam sincs, hogy hol lehet, de én is szívesen segítettem volna rajta, hogyha nem lenne ennyire ellenszenves. Hidd el, a vírus miatt ilyen. Még senkinek sem sikerült kigyógyulni belőle. De én rajta leszek, hogy ő legyen az első. Megyek, megkeresem. Vigyázz magadra. Dimension Explosion. Vírusszerű átkok. Mégis mi a fene folyik körülöttem? Miért pont velem történik ez? No csak, még keresni sem kell. Jöttem magadtól is. Espego. Szerintem elég egyértelmű volt a figyelmeztetésem, de ahogy látom, mégis aktiváltad azt a kártyát. Nincs már közünk egymáshoz. Azt ígérted, hogy vissza tudsz juttatni a saját dimenziómba, és különben is ez az egész mit változtatna a hülye kis terveden? Ugyanúgy itt van Gary. Miért nem mersz egyedül szembeszállni vele? Tanuld meg a helyed! Semmi között hozzá, hogy mit miért teszek. Te idióta, depressziós, skizofrén kis gyökér. Nem tudom, hogy soha nem sikerül neked semmi, hiányzik belőled valami fontos. Sejtettem, üres.
Akár csak a beléd vetett bizalmam. Rohanj csak. Most már nélküled is megoldom. Geri! De jó, hogy itt vagy. Szörnyű hírem van. Dávid, hát te jól vagy? Arra, hogy nem sikerült megmentselek, mert a párbajnak nem lett vége. Nem hibáztatlak a történteké. Viszont az fontos tudnod, hogy aki elrabolt, az rád vadászik. És nagyon megfontolt. A neve Espego. Értem. Szörnyen megjesztette, hogy ott fogott téged a vállán. A kvázárodot akarja, és már a másik messzintó lény is ott van nála. Nem tudom, mi a terve velük, de bármeddig képes elmenni, hogy megszerezze őket. Akkor a Halberfejön már hozzákerült. Ez baj. Azonnal meg kell találnom. Ilyen állapotban akarsz szembeszállni vele is. Mégis mi történt a kezeddel? Mi más tehetnék? Szörnyű nagy gáz van. Mi van, hogyha ezúttal Coryt vagy a családomat támadja meg? Legjobb lenne, ha itt és most megölnélek, de egy magad fajtával inkább nem mucskolom be a kezem. Mi célod van még velem? Adod. Hé! Ki vagy te és mit akarsz Zoltántól? Zoltán, nézd csak ide, barátocskám. Geri? Ne aggódj, nem Geri az. Ez Geri elátkozott alter egója egy másik dimenzióból. Azért jött ide, hogy megölje az itteni gazdatestét. Hogy mi? Akkor végig hazudott volna? Több alkalma is volt, hogy megölje, de nem tette. Akkor mégis miért? A dimenzióitok romokban hevernek miatta, engem már nem érdekel az ő sorsa. Nézd csak ide. Jaj, ne! Tudom jól, hogy kinek a fia vagy. És akkor azt is kell tudnod, hogy ez a bestia mire képes. Most azonnal vigyél el Gerihez, különben szabadjára engedem a hatalmát. Rohagy meg! Te vagy az a csávó, akiről Geri beszélt, ugye? Te úszítottad össze a másik veszélyes alakkal, aki a robbanást okozta. Mit számít az neked, hogy ki vagyok? Feltételezem, hogy Geri egy kórházban van. Valószínűleg magamtól is meg tudnám találni, de ha téged is viszlek, akkor talán hajlandóbb lesz átadni azt a sárkányt. Légy átkozott, te féreg! Hogy mersz ilyenekkel fenyegetőzni? Jura! Rohadékok! Mit műveltetek a barátommal? Hát te meg ki vagy? Kényszerpárba indul. Utolsó emberig! Hé, várj, mit művelsz, én nem? Fogd be! Majd ez a párbaj kideríti, hogy társak vagytok-e, vagy ellenségek. Mindkettőtökön bosszút állok! Nyugodj már le, ember! Ki vagy te egyáltalán? Ez a félholt srác itt a barátom. És most bosszút állok érte. Ez egy Battle Royale párbaj lesz. Az első körben senki nem támadhat, de mindenki ellen van. Jól van. Kezdésnek. Aktiválok egy Gold Sarcophagus-t. A képességével. Vonom Resonance Insectet a játékból. És mielőtt elhagyta a játékot, ezért Sting the Poison-t elküldi a temetőbe. Ezután normál idézem. Air Blaster képességével visszahívom Stinget a temetőből. Sting effektje miatt pedig kapok a kezembe egy Pin the Bullseye-t. Pin the Bullseye képességével lejön a pályára. Mivel van lenni insekt típusú lényem, Twin Body Attacker lejön a pályára szintén a saját képességével. És most a 2-es szintű Stinget és a 3-as szintű Twin Body összehangolom! Szinkro idézés. Jelenj meg! Azusa the Gazbo! Most pedig használom Pin képességét.
hogy 200 sebzést okozzak a nagy kabátosnak. Emiatt pedig Azusa további 200-at okoz neki. Ha az a célod, hogy felidegesíts, azt ügyesen csinálod. De remélem nem az a taktikát, hogy minden körben 400-at sebez, mert 20 körre nincs időn. Minden kaptár egy szúrással kezdi. Aktiválom a Revival Swarmot, hogy Stinget visszahozzam a temetőből. Majd ki is vonom, így Azusát megvédem a következő kör végéig. Befejezem a körömet. Nem tudom, mi a célod ezzel az egésszel. De nagyon tévedsz, ha azt hiszed, hogy szövetségese vagyok ennek az őrültnek. Én jövök. Először is fizetek 1000 életpontot, és aktiválom az Instant Fusion, amivel hozhatok egy 5-ös vagy annál kisebb fúziós szörnyet. Jelenj meg! Panzer Dragon! Normál idézem. Proto Cyber effektjével a Cyber Dragon a pályán. Aktiválom a Forbidden Lance-t, így veszít 800 támadó pontot, de nem hatnak rá varázs és csapdalapok. Tehát nincs is nálam csapda. A cél az volt, hogy 500 alá csökkenjen. Így aktiválhatom a Machine Duplication-t. Így most megidézhetek 2 Cyber Dragont a pakliból. Francba. Ideje egy új szintre emelkedni. A 2 5-ös szintű Cyber Dragont és Panzer Dragont összefordítom. Felsőbbrendű idézés. Jelenj meg! Stellar Knight, Stellar Diamond. Effektjével, amíg a mezőn van, a pakliból nem dobhatunk ki a temetőbe, és a temetőből, ha vennénk vissza a kezünkbe, az megy a banisba. Végezetül lefordítok egy lapot, és Proto Cyber Dragon támadópontja visszáll az eredetire. Egyik őtüket sem érzem elég méltónak arra, hogy felfedjem a paklim teljes erejét. Se perc alatt vége lesz. Aktiválom az Electric Virus-t, rádobom a temetőbe, amivel megfertőzök géptípusú szörnyet, ami azt jelenti, hogy a Proto Cyber Dragonod mostantól az enyém. Állj! Csapdalap! 5 Tech Reflector Unit. Effektjével elküldöm Proto Cyber Dragont, és a pakliból megidézek egy Cyber Barrier Dragont. Szóval az egyik gyenge szörny helyére megidéztél egy másikat? Igazán lenyűgöző. Itt az ideje, hogy egy kicsit átalakítsuk a játékteret. Aktiválom a Terraformingot, ezzel a pakliból kezembe vehetem a Magical Meltdown-t, amit aktiválok is. És amikor ő aktiválódik, akkor a pakliból kézbe vehetem Alistert, az Invokert. Miféle lapok ezek? Megidézem Alistert, majd a kezemben aktiválom a Kabitát képességét. Mivel egy 4-es szintű szörnyet idéztem, ő is nagyon speciális. Aha! Tudom, mire készülsz, de nem fogom hagyni. Aktiválom Diamond képességét. Levonok alul egy anyagot, és megállom a gyíkot képességét. Majd el is pusztítom. Amikor Alistert megidézem, az ő képessége is aktiválódik. A pakliból kikereshetem az Invocation-t. Shane! Aktiválom Sting képességét. Feláldozom Sting. Így megállom Alistair képességét. Ezt viszont én nem hagyhatom. Eldobom a kezemből Sauravis, az Ancient and Ascended szörnyet, aki így megvédi Alistert a Sting effektjétől. Szóval, ha nincs egyéb szánalmas próbálkozásotok arra, hogy megállítsatok, akkor, ahogy mondtam, a paklimból kikereshetem az Invocation-t, amit egyből aktiválok is. És ha nem említettem volna, a mezővarázslapon képessége miatt nem reagálhattok a fúziós idézéseimre. Megpróbálom elmagyarázni az Invocation effektjét úgy, hogy ti is megértsétek. Megidézhetek egy fúziós szörnyet a saját szörnyeim és a ti temetőtökben levő szörnyek felhasználásával. A szörnyhöz, amit idézek, Alisterre és egy fényattribútumú szörnyre van szükség, úgyhogy eltávolítom Alistert és a kori temetőjében levő Proto Cyber Dragont. Micsoda? Fúziós idézés. Jelenj meg! Invoked! Mekaba! 9-es szintű. Szóval már is megidézted a főszörnyedet. Adatbázison kívüli szörny észlelve. Ez csalás! Hogy lehet, hogy a lényeg nincs benne a rendszerben? No csak nem babasírást hallok. Tégy egy szívességet és tedd magad tisztába, amíg én aktiválom az Invocation második effektjét. Visszakeverem a pakliba, és így a játékból kivont Alister visszajön a kezembe. Szánalmas féreg! Gyanús ez nekem. Most direkt színelményeket összezavarjanak? Fizetek 1000 életpontot, hogy aktiváljam az Instant Fusion-t. Jól figyelj, Cory, most megmutatom, hogyan is kell ezt a lapot használni. Jelenj meg! Invoked Raijin!
Végezetül lefordítok 2 lapot, majd aktiválom az Invoke Raijin effektjét. Leszetteli magát, és így az Instant Fusion effektje által nem fog elpusztulni. Félelmetesebb vagy, mint amilyen mezőt építettél. Húzok. Varázslapot aktiválok. Mystical Space Typhoon. Leszedem a varázscsapdát. Itt az ideje, hogy megmutassam Mekaba képességét. Eldobom a kezemből a Fusion Substitute-ot, és így megállítja a Mystical Space Typhoon effektjét, és eltávolítja a játékból. Szóval ezt tudja a szörnyed. Nem rossz, de kevés lesz. Normál idézem. Infernity Beetle. Mivel ő egy 2-es szintű sötét hangolódó, így összehangolom a 4-es szintű rovar Air Blaster. Ha a sötétség sötétséggel találkozik, megnyílt az alvilág kapuja, hogy elhozzanak egy fény nélküli világot. Szinkroidé. Sötétség szörnyű pókja. Jelenj meg! 6-os szintű Underground Arachnid! Nem mondom, fura egy perverziód van. Viccelőd csak. Meglátjuk, hogyan nevetsz, amikor elveszem Arachnid képességgel a mehabádat. Felszereli magára, mint varázskártyát. Ez igazán nem kellett volna. Ezzel eldőlt. A következő körben téged végeznek ki. Ne becsülj alá! A 6-os szintű Underground Arachnidot a 2-es szintű Poisonnel. Összehangolom! Szinkroidézés. 8-as szintű Hama, The Conquering Bomb. Csata! Azusa! Támad meg Cyber Barrier Dragont! Cyber Barriert nem lesz ilyen könnyű eltüntetni a pályáról. Minden körben megállja az első támadást. Akkor próbáld ezt megállítani! Hama! Támad a felsőbbrendű! Mivel Hama elpusztított egy szörnyet, aktiválódik a képessége. Minden szörnyeteknek 1000-rel csökken a támadó és védelmi értéke. Hama második képessége. Hogyha szinkroszörnyet használok fel hozzá, akkor 2-szer támadhat. Ha jól emlékszem, a elfordított szörnyednek 2400-at védelmi ereje. Hama, támad meg! Jól emlékeztél, de ne hidd, hogy ennyire egyszerű lesz. Eldobom Alistert, aki így 1000-rel növeli Raijin védekező pontjait. Francba! Nem baj. Hama harmadik képessége. Annyiszor 300-at sebez a csatafázis végén, ahány Battle Bus szörny van a temetőmben. Ez 4 darab, úgyhogy ez 1200. Majd ezután jön Azusa képessége. Hama a támadó pontját levonja az életedből. Remélem az összes rohadt méhet beledöglik a fullánkjai elvesztésébe. Vége a körömnek. Húzok. Megidézem Cyber Barriert, aktiválom a képességét, kivonom őt és Barrier Dragont, és így húzok 2-t. Köszönöm, Cory. Mivel a főfázisodban vettél lapot a kezedbe, aktiválhatom a csapdalapomat Sales Pitch. Ezzel kikereshetem és a kezembe vehetem a pakling bármelyik lapját. Ezzel egy időben pedig aktiválom a másik csapdalapomat is. Jacket Alex. A temetőmből 5 lapot visszakeverek a paklingba és húzok 1-et. És most, hogy Alistair visszakerült a pakliba, őt kereshetem ki a Sales Pitch-sel. Jaj ne! Már megint az egylapos fúzió. Aktiválom a Reasoninget, mindketten mondtok egy számot. Ha a következő húzott szörnyebb szintje eltér tőle, akkor megidézhetem. Mivel Cyber Valley 1-es szintű, ezért én az 1-et mondom. Mivel 2 Cyber Dragonodat már elhasználtad, de a Proto Cyber Dragonból még csak 1-et, ezért én a 3-as számot választom. Ez egy Cyber Phoenix lett. 4-es szintű, így megidézhetem. Lefordítok egy lapot, és átadom a köröm. Úgy látszik, mindent magamnak kell csinálnom. Aktiválom a temetőmben levő Fusion Substitute effektjét. Kivonom a játékból, és így a Mekabát visszakeverem a pakliba. Majd húzok egy lapot. Újra megidézem Alistair, ennek az effektjével újra készbe veszem az Invocation. Majd aktiválom a Proton Crystals, ennek az effektjével eltávolítok 10 lapot a paklingból. Majd húzok 2-t. Aktiválom a Super Polymerization. A kezemből eldobok egy lapot, és így bármelyik térfélről használhatok fúziós anyagokat egy fúziós idézéshez. A szörnyhöz, amit idézek, Alistairre, és egy tűz attribútumú szörnyre van szükség. Ugye tudod, ez mit jelent, Cory? Alistair és a te térfeleden levő Cyber Phoenixet használom fel. Bassza meg! Fúziós idézés.
Megnézem. Invoke Purgatrio. A képessége miatt annyiszor 200-zal erősödik, ahány lap van az ellenfeleim térfelén. Mivel 3 lapotok van összesen, így 600 támadópontot fog kapni. Akkor viszont aktiválom a lefordított lapomat. Reckless Greed. Húzok 2 lapot, sajnos így 2 körig nem húzhatok. Adatbázison kívüli szörny észlelve. Mégis, hogy engedje a rendszer, hogy párbajozom olyan lényekkel, amik nem szerepelnek az adatbázisban? Újra aktiválom az Invocation. Alistert és a te egyik Cyber Dragonodat távolítom el, hogy újra megidézhessen Invoke Mechabát. Majd aktiválom az Invocation második effektjét. Visszakeverem a paklinkba, és így a játékból eltávolított Alistair visszatér a kezembe. Raijin támadó állásba fordítom. És most Purgatrio támad Hamát! De Hama támadópontja 2800. 100-zal nagyobb, mint Purgatrioé. Aktiválom Raijin képességét. A szörnyedet képpel lefelé fordítja. Jaj, ne! Ezen kívül aktiválom Alistair képességét. Eldobom a kezemből, és így 1000-rel erősíti a Purgatriómat. De miért erősíted a szörnyeidet, hogyha védelmi szörnyet támadsz? Mert ha Purgatrio védelmi állásban levő szörnyet támad, átütő sebzést okoz. Mivel egyel kevesebb lap van a pályádon, Purgatrio veszít 200 támadópontot. Viszont Purgatrio az összes szörnyedet meg tudja támadni. Hogy mi? Purgatrio támad Azusát! Raijin támad az életpontjait! Mekaba végezd ki! Tudtam, hogy szövetségesek vagytok. Ezt még megkeserülitek! Remélem eleget láttál, és befejezhetjük ezt a közjátékot. Folytassuk, amit elkezdtünk. Azt már nem. Nem engedhetlek Geri közelébe. Ez a párbaj tökéletes lehetőség, hogy megállítsalak. Ez esetben lefordítok egy lapot, és átadom a kört. Gyerünk, fedd fel minden erődet. Én jövök. A Reckless Greed miatt nem húzhatok, de mindegy is, mert minden a kezemben van, amivel legyőzhettek. Mivel nincs lap a kezedben, így nem használtad a szörnyed képességét. És mivel van szörnyed, nekem pedig nincs, így megidézem Cyber Dragon. Cyber Dragon! És a többi Light Machine-t a temetőmből. Vanisolom, hogy megidézzem Cyber Elton. Effektjével most így 1005-ös. Szóval ez a nagy fordításod? Egy 1500 támadópontú roncshalmaz? Részben. Viszont amikor megidézem, minden más szörny pusztul. Aktiválom a csapdalapomat. Different Dimension Realm. Ebben a körben az összes szörny, ami a temetőbe kerülne, helyette elhagyja a játékot, beleértve az én szörnyeimet is. Nem tudom ennek mi volt az értelme, de ez nem fog megállítani. Aktiválom a Cyberlow Fusion. Effektjével a Banishből visszakeverhetem az anyagokat a pakliba, és így fúziós idézhetek. A 3 Cyber Dragonomat visszakeverem, és így neked befellegzett. Fúziós idézés, jelenj meg! Cyber Dragon. A Cyberload Fusion miatt csak azzal a szörnyel támadhatok, amit vele hívtam le. De mivel ez egy Cyberend, így pontosan elég lesz, hogy oda küldjelek, ahová való vagy. Cyber Dragon, támadj! És hogy biztosan menjek, aktiválok egy limitary módot, hogy a szörnyeim támadó pontja megduplázódik. Lenyűgöző ez a túlélési ösztön. Milyen kár, hogy egy párbaj megnyeréséhez ez nem elég. Én nem a kis barátaid egyike vagyok. Aktiválom a csapdalapomat. Omega Summon! Ezzel megidézhetem az összes játékból eltávolított Invoke szörnyemet védelmi állásban. Legközelebb, akkora tartogass az ilyen lekicsinlő beszédedet, ha már nyertél. Nem csak te tudsz átütő sebzést adni. Cyber Dragon, támad meg Purgatriót. 8000 támadópont. Az végzetes sebzés. Nem mondd, hogy már is elfelejtetted Raijin effektjét. Lefordított védelmi állásba fordítja a szörnyedet. Nem baj. Cyber Dragon védelmi pontja 2800. Így nem leszel képes elpusztítani. Én jövök. Remélem nem hitted, hogy Raijin effektjét ok nélkül aktiváltam. Varázslapot használok. Nobleman of Crossout kivonja a játékból a lefordított szörnyedet. Jaj, ne! Jaj, de! Támadó állásba fordítom a szörnyeimet. Raijin, támadj!
Purgatrió, te jössz! Utolsó szavak? Rohagy! Csak vicceltem. Megkapom. Üst ki!